reggel lesz fény, és akkor jobban fogsz látni. Tök szép. Kevin bejött. Milyen jó illat van. Köszönjük szépen, hogy bejöttél. Köszönjük. Alul megtemető van, ilyen óra temető. Nincs úgy. Tényleg. Most is megint szeretik, hogyha megvárjátok. Szívesen megint szabad. Jól fotó? Persze. Nem szentek piszkolikon, csak sem. És nagy a közösség? Sokan járnak? Megy, megy, misék vannak minden szombaton, 5 órakor. És használ, de van a kápon, nem csak itt állunk. De egy jó hely egyébként, mert az összes befőző útról lehet látni olyan helyen. Például kiülik a strandra, Gárdonyban, ott onnan is látni a kápolnát. Csak hülyén van kivilágítva, mert nem tudom, akik a világítást tervezték, de a tornyot célozták meg, ami eleve bronz, és nyeri a fényt, ahelyett, hogy alulról egy kis minimális reflektorral, mert ez szépen úgy lebegne, mert mondom, az M7-estől kezdve minden jön a mor felül, ahogy jövünk. Ez olyan jó helyen volt az átszik. És akkor szépen kivel a világítva estről, így olyan, mintha lebegne. Csak hát nem tudom, mert volt a flóval, amikor se lehetett. Lehetséges. Mert nem voltam itt, aztán nem járt a kofában. És rólam meg már mindegy. És mikor épült ezek? 93-ban, ha jó tévedek. Valahol megvan ám az alapkő, vagy ott majd rend, nem tudom. Menjünk rá itt, jó, mehetünk itt is. Hajt lehet? Lehet, persze, csak gyújtunk gyertet, mert... itt a baj meg. Te poszél? Nagyon kocka. Ez egy állapot. És pillanatokból a búrgat, és elállt. De semmi gond. A bent a rajzében, rába hagytam ezt. Bányali is mindjárt, bányató, nehérvár büszkesége, nagy pocsolya. Nagyon jó kis tó. Aztán mindig le pocsoljálod meg. Ama három ányú is itt van, azt abban látták el. Most rávettem el ezen. Farkas János, köszönöm.
állítólag örökös, de hát mit tudom én. A pápolás örökös, vagy 93-os, vagy tudom. Meg ilyen. Elnézve milyen szép úgy érőre, hogy és volt a lány mama cikcsákba, én apukam, hallgass kis sikásággal őszer. Hát itt meg az alapító, ennek amerikás magyar okosztárnál vörögtek. Most elmennek sem erre úgy nézni. Sokáig áll, kinövi a tinédzserkort. Hogy? Remélem még sokáig áll a hely, és kinövi a tinédzserkort. Jó, meg nem kell hűtéssel áll a sokáig. Szokták mondani, szóval sokáig áll a hűtés. Na, bocsak. Már nem váltunk meg vele senkit. Jó, felejtsék. Minket nem igen. Igen. Elbírtak olyan gyorsan fel. Mindenki oda van, hülye pocsogában. Hát egyébként még, mert 11 méterek vannak itt ott ilyen gödrös. Hát ahogy kőbánya volt valamik, aztán betölt a vírus, mert azóta így van. És tényleg volt ott színpad? Hát jaj, volt persze, nem tudom mit adták, és akkor leszoktak róla, és a színpadot is eltakarították, mert én pedig még ott fogadozott. De hogy jutottak el? Hát ilyen népirotyó, meg ilyesmilyen banzályok voltak néha. De csinálják, amit akarnak. De most már hát ez már jó 10 éve ezelőtt volt, meg mit tudom én. Úgyhogy most már nem vagyok. Volt. Nagyon szépen köszönjük. Tiszteletem. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Viszontlátásra. Nagyon szépen köszönjük. Vagy gondolkozzasson. Kitolódott az életkor is volt.
Most már azért mondtam, hogy miért futogadnám a szükségben. Jó, akkor te kerülj, akkor le kell pufantani. Hát már jó anyós, az úgy működik. Porhanyós, jó anyós. Hát, ilyen régen, igen. Nagyon régen már vagyom, amióta az eszembe tudom ezt a mondókát mindig hallottam. De azért, mikor gyereket vagy az unokára ügyeltek, akkor jó nem az anyós. Kihívották az embert. Jó, papa fáradt vagy, már most testük még. Tessék. Köszönjük szépen. Viszontlátásra. Viszontlátásra.